Tisztelettel köszöntöm Önöket sajtótájékoztatónkon. Köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat. A sajtótájékoztató célja, hogy felhívjuk a figyelmet arra, hogy mához egy hétre, július 1-én lép hatályba az új büntetőtörvénykönyv, a 2012. évi századik törvény, egész pontosan. Az új büntetőtörvénykönyv előkészítése több mint egy évtizede kezdődött, hiszen kormányokon át nyúló előkészítésről beszélhetünk. Volt ebben az időszakban, bocsánat, megvárom a most érkezőket. Tehát még az első Orbán kormány idején született döntés arról, hogy új büntetőtörvénykönyvre van szükség, hiszen az 1978. évi büntetőtörvénykönyv már több mint 100 alkalommal módosult, és a belső összefüggéseit megbontották a módosítások, a belső arányosságát szakmailag kissé elavultnak volt tekinthető az új, a régi büntetőtörvénykönyv. Ezért, ahogy mondom, több mint egy évtizeddel ezelőtt döntés született egy új büntetőtörvénykönyv előkészítéséről. Miniszteri biztos is irányította ezt a feladatot Györgyi Kálmán személyében, de végül csak ebben a kormányzati ciklusban érett meg az új büntetőtörvénykönyv elfogadására mind a politikai, mind a szakmai helyzet. Az új büntetőtörvénykönyvet a kormány először 2010 őszén indította el, mármint akkor készítette elő a mostani kormány az új büntetőtörvénykönyvet, és egy féléves társadalmi és szakmai vita előzte meg az új büntetőtörvénykönyv országgyűlési tárgyalását. A szakmai előkészítésre jellemző, hogy az igazságszolgáltatás minden szervezete, az ügyvédi kamarától, az országos bírósági hivatalon át, a legfőbb ügyészség kúriáig mindenki részt vett ebben a előkészítő munkában, és természetesen a jogi karok, büntetőjogi tanszékek is részt vettek a társadalmi vita és a szakmai vita szakaszaiban, valamint nagyon sok állampolgári észrevétel is érkezett, hiszen a kormány honlapján nyilvánosságra hozta a tervezetet a Közigazgatás és Igazságügyi Minisztérium. Végül az országgyűlés 2012. június 25-én fogadta el, tehát egy évvel ezelőtt fogadta el az új büntetőtörvénykönyvet, egy éves felkészülési időt hagyva a jogalkalmazóknak, és így lép hatályba jövő hét hétfőn az új BTK. Az új BTK alapvetően folytonosságot mutat a magyar büntetőjogi hagyományokkal, de a 2010-ben bekövetkezett büntetőpolitikai fordulatot tartalmazza az új büntetőtörvénykönyv. Az új BTK tehát megőrzi azokat a szigorításokat, amelyeket már 2010-ben a még hatályos büntetőtörvénykönyvbe iktatott az országgyűlés a kormány vagy a kormánypártok javaslatára. Az új büntetőtörvénykönyvet nehéz egy szóval jellemezni, nem is teszek erre kísérletet, inkább megpróbálom körülírni, hogy az új büntetőtörvénykönyvnek milyen jellegzetességei vannak. Az új büntetőtörvénykönyv közelít a tettarányos szemlélethez, azaz elsősorban a bűncselekményt és csak másodszorban az elkövetőt bünteti. Elsősorban a büntetőtörvénykönyvben meghatározott bűncselekmények, azt kell mondjam, a társadalom igazságérzetének megfelelő büntetését célozza az új büntetőtörvénykönyv, de nem lehetetleníti el az egyéniesítést. Az egyéniesítés, azaz a büntetés kiszabása során is a bíróságok új lehetőségekkel is élnek, tehát új büntetési nemeket is bevezet ez a BTK, új intézkedéseket, ilyen új büntetési nem, vagy intézkedés például a jóvátételi munka, amely lépést jelent a helyreállító igazságszolgáltatás irányába, vagy ilyen új intézkedések a sportrendezvény látogatásától való eltiltás, vagy például az elektronikus adat hozzáférhetetlené tétele. Egy érdekes formájú szabadságvesztést is tartalmaz az új büntetőtörvénykönyv, ez az elzárás. Azért mondom, hogy érdekes, mert valójában nevezhetnénk ezt
kóstolónak a börtönből. Ez az elzárás egy rövid tartamú szabadságvesztés, és nyilván csak arra azokra az esetekre vonatkozik, amikor első büntényessel vagy csekélyebb súlyú bűncselekményekkel szemben szab ki a bíróság büntetést. Az új BTK általános részének újításai, amelyek persze az elmúlt egy évben többször is terítékre kerültek, bizonyos bűncselekmények esetén leszállítja a büntethetőségi korhatárt az új büntető törvénykönyv, tehát egy részleges büntetési korhatár leszállításról beszélünk. Azért részlegesről, mert csak 5 kiemelt bűncselekmény esetén szállítja le a büntetési korhatárt, mégpedig emberülés, a halált okozó testi sértés, az életveszélyt okozó testi sértés, valamint a rablás és a kifosztás minősített eseteiben szállítja le 14-ről 12 évre a büntethetőség életkorhatárt. Nagyon fontos azt is kijelenteni, hogy a büntethetőség életkor leszállítása nem jelenti azt, hogy büntetést szabhatnak ki a bíróságok. 12 és 14 év között intézkedést alkalmazhat csak a gyermekkorú elkövetővel szemben a bíróság, amely legsúlyosabb esetben javító intézeti nevelés lehet, ennek is a időtartama maximum 4 év. És természetesen minden esetben vizsgálni kell a gyermekkorúak beszámítási képességét, azaz, hogy képes volt-e felismerni a bűncselekmények következményeit. A jogos védelmi helyzet is az általános rész újításai közé tartozik. A jogos védelmi helyzet kiszélesítése, kiterjesztése. Ismert ugye, hogy a jogos védelmi helyzetet eddig a arányosság követelménye jellemezte, azaz csak az arányos védekezés volt megengedett. Az új BTK bizonyos tipikus támadásokat, tipikus életveszélyes támadásokat olyannak minősít, ezt úgy hívják a jognyelvén, hogy vélelemmel, tehát olyan vélelemmel él az új büntető törvénykönyv, hogy ezekben a tipikus életveszélyes támadásokban nem kell arányosan védekeznie a megtámadottnak, tehát a támadó oldaláról a védekező oldalára áll a törvény, és a támadás kockázata a támadói lesz a jövőben. Ilyen esetek egyébként, amikor valakit éjjel csoportosan, fegyveresen vagy felfegyverkezve támadnak meg, ezeket külön-külön vagylagosan értenők ezek a feltételek, és ilyen eset, amikor valakinek a lakásába ugyanilyen módon hatolnak be, a lakáshoz tartozó bekerített hely, tehát a kert, esetén viszont a fegyveres elkövetés olyan, amelynél nem kell arányosan védekezni, azaz az élet kioltásával is védheti valaki a vagyontárgyait, vagy az életét. Az elévülési idő általánosságban 3 évről 5 évre hosszabbodik, tehát hosszabb lesz az elévülési idő, a bűncselekmények elévülési ideje. Egyébként ez a büntetőjogban azt jelenti, hogy minimum 5 év az elévülési idő, és a büntetési tétel felső határa az elévülési idő, tehát amennyiben bünteti a BTK, annyi a konkrét bűncselekményeknél az elévülési idő. Egy jelentős újítás, hogy a gyermekek sérelmére elkövetett bűncselekmények, elsősorban a erőszakos vagy szexuális jellegű bűncselekmények esetén a gyermek sértett, a felnőtt korúvá válását követő 5 évig, tehát praktikusan 23 éves koráig még az elévülés ellenére fejlentést tehet, tehát a gyermekkorban elkövetett sérelem felnőtt korban is büntetőjogi felelősséggel járhat, ha így dönt a sértett. Ahogyan mondtam, a szélesednek a bíróság által alkalmazható szankciók, ahogyan mondtam, hogy új büntetési nemek is és új intézkedések is szerepelnek. A feltételes szabadságra bocsátás, amely ugye hát az életfogytig tartó szabadságvesztésnél van ennek elsősorban jelentősége, feltételes szabadságra bocsátás későbbi időpontját 40 évre emeli az új BTK, tehát úgy dönthet a bíróság, hogy akár 40 éves időpontban határozhatja meg, amennyiben nem szab ki úgynevezett tényleges életfogytiglant, hanem szabadlábra, tehát feltételes szabadlábra bocsátható az elítélt, akkor ezt akár 40 évben határozhatja meg a bíróság, és akkor egy szót a tényleges életfogytiglanról, amelynek a szabályai nem változnak. A tényleges életfogytiglan ugye azt jelenti, hogy a bíróság kizárja a feltételes szabadságra bocsátást az életfogytiglan alkalmazásakor.
Tudni kell, hogy nem az új BTK, nem is az új alaptörvény, hanem egy az első Orbán kormány idején, tehát több mint 10 évvel ezelőtt bevezetett BTK módosítás állapította meg a tényleges életfogytiglan lehetőségét. Azóta körülbelül 200 esetben került sor tényleges életfogytiglan kiszabására. Tehát nem tekintető új büntetési nemnek ez a tényleges életfogytiglan, viszont az új BTK megőrzi a életfogytiglan alkalmazhatóságát. Még egy fontos szabály az általános részből, hogy ezentúl a határozott ideig tartó szabadságvesztés, tehát amikor meghatározzák években, ugye, hogy mennyi a szabadságvesztés, az ebből való feltételes szabadságra bocsátás nem attól függ, hogy ki milyen szabadságvesztési intézetben tölti a büntetését. Tehát ugye korábban mondták, hogy a fogház esetén harmadolják, a börtön esetén negyedelik, fegyház esetén pedig egyötödét engedik el a büntetésnek. Nos, ezentúl ez a büntetett előélettől függ, tehát attól, hogy milyen típusú visszaesőnek minősül-e, vagy azon belül esetleg különös vagy többszörös visszaesőnek minősül-e az elkövető, és nyilván minél inkább szigorúbb elkövetővel, vagy minél inkább veszélyesebb elkövetővel állunk szemben, annál ritkább a feltételes szabadságra bocsátás. Itt szeretnék még az általános rész egyik általános jellemzőjéhez visszatérni, hogy elsősorban a bűnismétlők, a visszaesők, akik a új BTK célkeresztjében állnak, és ezen belül is az erőszakos bűncselekményeket elkövetők. Ismert ugye a három csapás intézménye, amely kifejezetten a többszörös erőszakos visszaeső bűnözők büntetése. A új BTK megőrzi a három csapás intézményét. A három csapás intézményről egy mondatot engedjenek meg, mert gyakran úgy vettem észre, hogy a közvélemény nem pontosan ismeri az ide vonatkozó szabályokat. A három csapás főszabálya az, hogy duplázódik a büntetés, tehát nem az életfogytiglan a főszabály, hanem az, hogy duplázódik a büntetés a három csapás esetén, azaz a harmadik erőszakos bűncselekménye esetén a büntetési tétel a duplájára emelkedik. Amennyiben viszont a büntetési tétel így megemelt tartama meghaladná a 20 évet, akkor a bíróság köteles életfogytiglant kiszabni. Tehát ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy a harmadik esetben egy 10 évnél súlyosabban büntetendő erőszakos bűncselekmény esetén szabnak ki életfogytiglant. Ez a három csapás pontos szabálya. A BTK különös részében, tehát ahol az egyes bűncselekmények felsorolása található, szeretnék néhány új bűncselekményt említeni, vagy új tényállást, amit bevezetett az új BTK. Abban a sorrendben, tehát nem fontossági és nem súlyossági sorrendben, hanem a BTK sorrendjében mondom, új tényállás például az orvadászat és az orvhalászat bűncselekménye, új bűncselekmény a termőföld jogellenes megszerzése, tehát július 1-től életbe lép a zsebszerződések elleni büntetőjogi szabály, azaz a termőföld jogellenes megszerzése 5 évig terjedő szabadságvesztéssel büntethető. Új bűncselekmény a gazdasági csalás, azután a családi kapcsolatok létesítésével visszaélés, ez tipikusan a illegális migráció elleni hatékonyabb fellépést szolgálja. Az új BTK kiemelt védelemben részesíti a gyermekeket, továbbá az időskorúakat és a fogyatékossággal élőket, azaz a gyermekek, időskorúak vagy fogyatékossággal élők sérelmére elkövetett bűncselekmény, az majdnem minden esetben súlyosabban minősül, mintha ezt felnőttkorú áldozatra követik el, bocsánatot kérek. A kábítószer bűncselekmények esetén a büntetőtörvénykönyv most már nevesíti, hogy a kábítószer fogyasztás is büntetendő. Hozzáteszem, hogy eddig is büntetendő volt, csak eddig a büntető törvénykönyv azt a megoldást alkalmazta, hogy aki kábítószert tart magánál, vagy kábítószert megszerez, az büntetendő. Na most nyilván, aki fogyaszt, az valahogyan megszerezte, vagy valahogyan tartja magánál a kábítószert. Most a BTK kifejezetten nevesíti, hogy a kábítószer fogyasztás is bűncselekmény, és itt viszont nem emelkedett a büntetési tétel. Tehát önmagában a kábítószer fogyasztás büntetőjogi megítélése nem lett szigorúbb, mint eddig volt. Ami szigorúbb viszont, hogy az úgynevezett elterelés lehetőségét, tehát amikor a kábítószer bűncselekményt elkövetője
vállalja, hogy valamilyen mentális vagy orvosi segítséget vesz igénybe, és ezzel elkerüli a büntetést, ezt az esetet, vagy ezt a lehetőséget 2 évente csak egyszer vehetik igénybe, tehát 2 évente csak egyszer lehet elterelést választani. Az eddigi tapasztalat az volt, hogy gyakorlatilag folyamatosan vették igénybe az elterelés lehetőségét, tehát papíron a BTK büntette a kábítószerfogyasztást, a valóságban azonban a kábítószerfogyasztás az elterelés lehetősége miatt korlátlan volt. Ezt megszünteti az új BTK, ahogy mondtam, 2 évente csak egyszer lehet igénybe venni. Teljesen átfogalmazza az új büntetőtörvénykönyv a szexuális bűncselekmények körét. Szexuális erőszak gyűjtőnéven kerül az új BTK-ba a szexuális bűncselekmények. Fontos kiemelni, hogy szexuális kényszerítés néven azt a szexuális bűncselekményt is bünteti a BTK, amely nem éri el az eddig erőszakos közösülés büntetőjogi veszélyességét, viszont az emberi méltóságot vagy a személyes szabadságot megsértő magatartásról beszélünk, tehát szexuális kényszerítés néven egy önálló bűncselekmény kerül a BTK-ba. Az ittas járművezetés esetén az új BTK 0,5 ezrelék véralkohol szint fölött már bűncselekményt állapít meg, tehát ilyen értelme szigorítja az ittas járművezetést a BTK, mert eddig 0,5 ezrelék és 0,8 ezrelék között vizsgálni kellett, hogy ez a véralkohol szinthez valóban a alkoholos befolyásoltságot okozott-e a vezetésre, tehát a vezetés pillanatában alkoholosan befolyásolt volt-e, most a 0,5 fölött már ezt a törvény szerint minden esetben megállapítják. Itt jegyezném meg, hogy kötelezően alkalmazandó itt a járművezetés esetén a járművezetéstől eltiltás. A hivatali bűncselekményeket és a hivatalos személy elleni bűncselekményeket szigorítja az új BTK, tehát mind a hivatali bűncselekmény, azaz a hivatalos személyek által elkövetett bűncselekmények, mind pedig az ellenük, például a rendőrök ellen elkövetett bűncselekmény büntetési tétele szigorodik. A bűncselekmények között kiemelném még a gazdasági adatszolgáltatási kötelezettség elmulasztását, mint új bűncselekményt. Azután a fogyasztó megtévesztése tényállásában az úgynevezett termékbemutató, mint fogyasztó megtévesztésére alkalmas magatartás megjelenik, amennyiben a szervezett termékbemutatón különleges árkedvezmény vagy árelőny meglétéről vagy nyerési esélyről megtévesztésre alkalmas tájékoztatást ad valaki, az bűncselekményt követ el. A közveszély színhelyén elkövetett lopásról volt szó, hiszen nemrégiben még sajnos erre sor is került, tehát a közveszély színhelyén elkövetett lopás is az új BTK része, illetve ugye újra fogalmazta egy módosítás az önkényuralmi jelképek használatát, erre talán emlékeznek, hogy itt a köznyugalom megzavarására alkalmas mód belekerült a büntetőjogi tényállásba, de továbbra is büntetendő az önkényuralmi jelképek használata. Még egy megjegyzés, hogy az országgyűlés néhány héttel ezelőtt fogadta el a kapcsolati erőszak tényállást, amely most július 1-től lép hatályba, tehát július 1-től szigorúbban büntetendő a hozzátartozók között elkövetett erőszak, illetve a hozzátartozó sérelmére elkövetett erőszakos emberi méltóságot sértő magatartás, valamint a gazdasági szükséghelyzetbe, gazdasági kényszerítésnek nevezném, egy olyan magatartás is a kapcsolati erőszak része lett, amely magatartásban súlyos nélkülözésnek teszi ki valaki a hozzátartozóját azáltal, hogy a közös vagyontárgyakat elvonja, vagy abból nem ad át megfelelő mennyiségű vagyontárgyat vagy jövedelmet. Ez a két magatartás vétségnek, 2 évig terjedő szabadságvesztéssel fenyegetett vétségnek minősül. Most tehát július 1-től az új BTK. Még szeretném megjegyezni, hogy július hónapban jelenik meg az a büntető törvénykönyv kommentár, amelyet mi nagyon idézőjelbe kérem, hogy tegyék, hivatalos kommentárnak tekintünk. Polt Péter legfőbb ügyész szerkesztésével és a
számos bíró és ügyész részvételével, valamint a közigazgatás és igazságügyi minisztérium büntetőjogászai részvételével még július hónapban ez a kommentár megjelenik. Ez részletesen tartalmazni fogja a jogalkalmazók számára a tudnivalókat. Persze már eddig is egyébként nagyon sok konferencia történt az új BTK-ra való felkészülés egyében, és bízunk benne, hogy zökkenőmentes lesz az új büntető törvénykönyv bevezetése. Ezt kívántam elmondani, amennyiben van kérdésük, nagyon szívesen válaszolok. Tessék, parancsoljanak. Tessék, parancsoljanak. Tehát tettarányos szemléleten alapul az új BTK, azaz, ahogyan mondtam, közelít a büntető törvénykönyv megalkotói, a törvényhozók akaratához közelít a büntetés kiszabás, de nem szigorú büntető törvénykönyv, de nem tekintető kegyetlennek, és különösen nem differenciálatlan szigorít. Ahogyan mondtam, hogy elsősorban a erőszakos bűncselekmények elkövetőire és a bűnismétlőkre helyezi a büntetőjog szigorát, miközben az első büntényesek vagy enyhébb bűncselekményt elkövetők, kisebbsőbb bűncselekményt elkövetők számára új lehetőséget biztosít a BTK. Itt a büntetőjognak egy fontos mérőfoka az, hogy következetes legyen egy büntető törvénykönyv, és a belső arányosságokat jól mutassa. Ezért az új BTK amellett, hogy szigorít, amellett néhány bűncselekményt szabálysértésé minősített, tehát olyan bűncselekményeket, amelyek kisebb súlyak voltak, a BTK dekriminalizált. Nem az az egyedüli jellemzője az új BTK-nak, hogy szigorít. Mégis azt kell mondjam, hogy vállalható az, hogy ez egy szigorú büntető törvénykönyv. A kormány büntető politikáját tükrözi az új BTK, azonban a szakmai hagyományokat is magában foglalja, vagy azokat is figyelembe vette az új BTK. Tessék még, ha van esetleg kérdésük, nagyon szívesen. Akkor még annyit megjegyeznék, ugye, hogy az új múlt héten elfogadott büntetőeljárásokat gyorsító törvény értelmében, amely elsősorban ugye nem anyagi, hanem büntetőeljárásjogi intézkedéseket tartalmaz, de várhatóan a jövőben növekedhet a házi őrizet aránya az előzetes letartóztatással szemben. Tehát az előzetes letartóztatottak köréből azokat, akik nem olyan veszélyesek, hogy őket feltétlenül előzetes letartózásba kell helyezni, az ügyészi indítványra házi őrizetbe helyezheti a bíróság, ebben az esetben viszont a nyomkövető, technikai nyomkövető alkalmazására sor kerülhet, amely egy jelentős előrelépés jelentene a börtönök túlzsúfoltságának csökkenése irányába, ugyanis kevesen tudják, de közel 40%-a a fogvatartottaknak előzetes letartóztatásban van. Ez képest hasonlítsák össze, hogy 144%-os körülbelül a túltelítettség a börtönökben, tehát mindenképpen szükséges lenne, hogyha az előzetesek aránya csökkenne, hiszen az ő esetükben még előrehozott szabadság elvonásról van szó. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket, és további jó munkát kívánok mindannyiuknak. Viszontlátásra kell egy csokorom.